Szervusztok, kedves vasútbarátok! Egyes halomban vagyok. Itt áll mögöttem a Flirt motorvonat, amivel most elindulunk Moson-Magyaróvárig, és bemutatom nektek a pályát. Hát akkor induljunk. A személypályaudvar első, második és harmadik vágányai között a kitérők 80 km/h sebességgel járhatóak. Azonban, ha a vonat a negyedik, ötödik vágányról indul, akkor amíg az éberségén a csökkentett sebességjelzés látható, addig csak 40 km/h sebességgel lehet szamogni. Hegyeshalmot Győr irányába elhagyva két vágányt látunk jobbra elkanyarodni. A jobb oldali egy Kovicsbányába vezet, a másik a 16-os vonal Csorna-Szombathelyi leágazása. A két vágányú villamosított önműködő térközbiztosító berendezéssel és jelfeladással képített vasúti fővonal hazánk egyik legfontosabb vasútvonala. Nyugat-Európa felé ezen a vonalon keresztül megy mind a személy, mind a teherforgalom nagy része. A vonal egyes részein a vonatok 160 km/h sebességgel közlekedhetnek. A vonal ezen része alkalmas a 160 km/h sebességgel történő közlekedésre, azonban a mi vonatunk menetrendi sebessége csak 140 km/h, így ez a maximális sebességünk. A vonal síkságon halad, párhuzamos az M1-es autópályával és a régi 1-es úttal. Délkelet irányban halad Győr felé. Egy érdekes szerkezetet látunk, mellyel a tehervagonok rakományát lehet ellenőrizni. A vasútvonalat felülről keresztezi az M15-ös autóút, ami Hegyeshalomnál ágazik ki és Rajkáig tart. Hegyeshalomtól 4 kilométerre van levélmegállóhely. A falu is a Moson-Magyaróvári kistérségben fekszik. Rajkával és Bezenyeivel ellentétben a megállóhely forgalma jónak mondható. Levélmegállóhelyen vagyunk. Az állomás infrastruktúrája egy aluljáróban és egy esőbeállóban kimerül. Gyakran előfordul, hogy levélmegálló helyre a vonat Hegyeshalom irányába korábban érkezik, és mivel a menetrendet tartani kell a vezetőnek, ezért a vonat itt áll, vár, vagy menetrend időben elindul. Gyakran előfordul, hogy Hegyeshalom és Moson-Magyaróvár között a személyvonatok helytelen vágányon közlekednek. Ennek általában az az oka, hogy torlódnak a vonatok Hegyeshalomban, és hogy a késéssel el tudják kerülni, helytelen irányba küldik a vonatokat.
Az utastájékoztatót páros vonatok esetén Moson-Magyaróvár, páratlan vonatok esetén Hegyeshalom állomás kezeli. Mielőtt tovább indulnánk Moson-Magyaróvár felé, egy picit ugorjunk vissza a Hegyeshalomba. Gyakran előfordul, hogy a nemzetközi vonatok Hegyeshalomba később érkeznek. Ez azzal jár, hogy elvenik a személyvonatok feletlenjét, mivel csak 8 perc van a két vonat között. Levélmegálló helyet elhagyva, továbbra is párhuzamosan van az 1-es főúttal és az M1-es autópályával. Amíg a vonatunk halad Moson-Magyaróvár felé, hadd szóljak pár szót a menetrendről. Már említettem, hogy a nemzetközi vonatok késése zavart okoz a személyvonatok forgalmában. Hegyeshalomból munkanapokon 34 vonat indul Győr felé. 2 reggeli vonat Győrtől gyorsítottként közlekedik tovább, a 34 vonatból 12 nemzetközi, a többi pedig személyvonat. Hazánk egyik szélerőmű parkja található Levél és Moson-Magyaróvár között. Ezen a szakaszon a Railjet vonatok 160 km per órás sebességgel, az egyéb nemzetközi gyors vonatok 150, míg a személyi vonatok 140 km per órás sebességgel haladnak. Egy külön videóban fogom elmondani, hogy miért van ez a sebességkülönbség az egyes vonatok között. Levéltől 7 kilométerre és Hegyeshalomtól 6 térközre fekszik Moson-Magyaróvár állomás. Balra egy kis terpályaudvar látható, mely a Moson-Magyaróvári Tímföldgyár tehervagonjait rendezi. A vonalat felülről keresztezi a 86-os számú főútvonal. Moson-Magyaróvár negyedik vágányára érkezve fejeződik be a mai videó. A következő filmben ezt az állomást fogom bemutatni. Ha tetszett a videó, kérlek iratkozzál fel a csatornámra. Ha kérdésed, észrevételed van, kérlek írjál hozzászólást.